Vas Albert, üzenek haza. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó. S törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek. S nincsen ború örökké való. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek. Csak teremjen. Ha sáska rágja is a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret, a világ fölött örködik a rend. S nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, csak ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csonkból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. Ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek őrváltásain jönnek újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot. És az erkölcs ősi, hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőmíves kelemen, ki nem hamúval, s nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel, s búzakenyérrel, s épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. A fundamentum Istentől való. És Istentől való az akarat, mely újraépíti a falakat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag, kezet nyújtunk egymásnak, s megyünk, s leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, kit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok! És imádkozzatok. Valahol fönn a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok. A víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasszák már fönn az égben a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. S lészen csillagfordulás megint. S miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia. S ki mint vetett, azonképpen aradt. Mert elfut a víz, és csak a kő maradt. De a kő maradt.